Fekete BMW-vel megyek hozzá, mire odaérek, ő már akkor kint vár. Azt akarom, hogy tudja meg a világ, az és szívem érte fáj igazán. Ne bolondíts engem, ne játsz a szívemmel, gyere bújj hát ide, érezd amit érzel. Ha te nem vagy velem, én nem vagyok veszve, ne a pénzre törődj, hanem a szívemmel. Hogy sokszor tényleg Szia! Ali, Te kivel beszélsz ember? Ember, tartsd meg magadnak! Ezt se kell, tartsd meg magadnak, hogy abban, akivel beszéltél, annak adod a nekem ember. Na hello! Titokba kellett hozzád járjak, baby. Még mivel raktam magamat miatt a déli. A testvéreim előtt szégyellem magam, ez ciki. Mert túlságosan vonzódok hozzád, ez itt a vízi. Túl sok miatt hova még? Nem, csak féltem, hogy elveszem. De akkor velem jöttem még egyszer nem tudtam. Itt vagyok a szerelmem, hogy a rózsa tökéletes, pont ugyanolyan szép, mint az én szerelmem. Nem szívom akkor. Itt ez itt jó lesz. Mámon ökszöktető. Most vagyok vele elsőnek, de tényleg szeretem. Milyen szép ment, hogy nem láttam, elvette az én eszemet. És jöttek megveszem az is. Jó, gyere közel. Megyünk keresni majd hintázni játszótérre. Igen. Hintázol majd. És eltűnődtem azon, milyen régen is volt, hogy úgy éreztem magam, mint egy gyerekkorom belepi a beton. Hisz egy palotai nem vár már csodát, csak egyedül bandogol az utakon, amíg nem ütött az utolsó órát. Soha se várhatta, elengedhető, újra eltemet 101 rossz emléket kiskorából. Arcára ragadt az a kép, hogy szeretné, hogy lásd, de való. Velem ez? De nem látom. Na? Vali. Apa. Valintába? Apa. Oké. Kilátogatok. Nagyon képű. Kitálok. Menj oda. Jaj, kicsi, de nem szabad jönni, gyere. Apa. Apa. Erre van. Itt játszom. Jó, pont itt vagyok a közelben. Ne régnie fog neki. Nem tudom.
Na, megint kell sétálni valamára. Te, mehetünk. Akkor erre sétálgassunk ma Kisván, és itt fogunk figyelni a kere. Jó. Jössz? Jössz velünk? Nem. Na, beleraklak hintába. Igen. Apa. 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 Az nem jó. Leesje. Le fogsz onnan esni. Nem hintázol inkább? Akkor felrakja. Apa. De, hintálja. Na jó. Na? Gyere, menjünk a kis csúszdára. Gyere oda a kis csúszdára. Gyere. Gyere a csúszdára. Igen. Csúszdára. Leteszem ide a rózsát, jó? Jó. Kicsit ismerős van. Te is. Nyugodtan ülj le. És amúgy mi van veled? Semmi. Most jöttem edzésről. Milyen jársz edzésre? Thai-box. Azért. Ja. Hé, te mit csinálsz? Mit csinálsz? Mit csinálsz? De te most mit beszélgetsz az Nem veled ember, nem lehet vele beszélgetni. És lehetettem véletlenül a rózsát, ő meg felvette nekem. Akkor is nagyon sokáig ott voltál. 2 percig max. Többig Jó, nem. mindegy, hagyjuk. Ha foglalkozzak is vele. Inkább el is megyek. Oké. Mindig ezt mondták, ez a gyerek neveletlen. A matek tanárnő megerősítette, menthetetlen. Az orvos neked csak annyit mondott, hogy nincs rá gyógyítás. Ebből a gyerekből dobok kérem. A gyerek az szépen nem is elbírom, mit képzel megállni. Csak azért, mert nem akarom megütni. Négy iskolai pontot, a tanárok büntetnek, De a főleg. doktor sírtak. A felső csövök meg olyan tagonatok is Jacksonnak hívtak. A színpad az övetet álljon akkor, hogy a muzikalitás az erő, amit az úttól kapok én. Ő általa így minden rosszat legyőz. Írtam a rímeket, amikor ők szóláncot játszottak. Éreztem, hogy MC Hammer, hogy a zenemet változta. Akkor csak én emeltem az útól, hogy egyszer az én időm is. Mit csináltam, most mehetek bocsánatot kérni. Minek kellett ez ma? Haza megyek, átöltözök és nem tudom mit csinálni. Bocsánatot kérek inkább.